Szia, üdvözöllek Siófok Kiliti repülőtéren. Mondd el nekünk, milyen ruha van rajtad, mire készülsz? Fú, hát nagyon-nagyon-nagyon régóta félek a repüléstől, és a sok terápiaszerűen próbálok legyűrni minden félelmemet, és végre most már évek után először az én drága barátnőmtől születésnapomra kaptam ezt az ugrást. Ugrani fogok, helytőernyőzni, tandemugrani, hát nem mondom, hogy teljesen nyugodt vagyok, de most már úgy kezdem azt gondolni, hogy felkészültem. Oké, jó. Tudsz mindent az ugrásról? Abszolút felkészültünk, úgy gondolom, hogy egy nagy tengeri medvével ugrom, tehát teljesen nyugodt vagyok. Nos, tehát akkor tudsz mindent az ugrásról. Mi a legfontosabb dolgod? Odafigyelni arra, hogy hogyan tartom a lábamat, hogyan rakom fel a szemüveget, mikor húzom fel, mikor húzom hátra, felfelé nézek, a horizontot nézem, nem a földet nézem, nagyjából szerintem, hogy memorizáltam mindent. Nagyszerű. De nem ez a legfontosabb? Tudod, mi a legfontosabb? Az, hogy élvezzem. Úgy van. Tudod te ezt is. Zoli. Jaj, Ez a busz vagyunk 4000 méterig szól. fantasztikus. Onnan gyalogjunk. Jó? Jó. Megöltjük a sétát is. Jó? Szüli napra ajándékot felé. Jó, ott van. Szép piros, fehér, zöld. És nagyon hangos. Elég. Nagyon hangos. Éppen mondtam, hogy nem tudom igazából, hogy a felszállástól vagy a kiugrástól félek-e jobban. De majd szerintem a kiugrástól fogok, amikor meglátom, hogy mit jelent az, hogy 4000 méter. Fejre, vigyázz! Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee. Over. Igazából egy kicsit máshogy hatnak az erők egy nagy képre meg erre, de sok terápia, kitűnő. Standing in line to see the show tonight, and there's a light on, heavy glow. By the way, I tried to say I'd be there, waiting for Danny the girl to sing a song to me beneath the marquee. Félúton? Írni bírom, nem ki fogok ugrani, de nem most. Akkor jössz nézni? Abszolút, minden jó. Soha életemben ilyen pulzusom még nem volt. Nem basszik, nem vagyok normális. Árad a lábad! Megugolsz! Hátra! Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? They subliminal mind fuck America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation, where everything isn't meant to be okay. Television dreams of tomorrow. We're not the ones meant to follow, for that's enough to argue. Well, maybe I'm the faggot. Mit szólsz? Igazából nem voltam benne biztos az első 5 percben, hogy túléljük, de Első 5 perc? első 5 másodperc. 5 másodperc. De tényleg olyan, mint hogy az ember csak felfeküdne a levegőre, és nem olyan, mint a hullámvasút. Voltam
Boldog szülinapot innen a levegőből is. Jaj, köszönöm. Kinek köszönjük meg? Ja, én Rozinai Reginának, drága, kedves barátnőmnek azt, hogy igazából végre van egy olyan barátnőm, aki meg is teszi azt, amire gondol, és odafigyel arra, hogy én mit szeretnék. Hát édesanyukámnak, hogy megszült, valószínűleg ő kevésbé lenne boldog, hogyha most ezt látta volna. Igazából itt vagyunk a felhőkkel egy vonalba, és olyan csend és béke van, és nem félek. Na, gyerünk. Mindjárt adok valamit, jó? Na, megvettük. Fantasztikus! Jó volt? Jaj, nagyon. Lehozott újra a földön. Maradok itt azért, de... Oké, álljuk föl. Gratulálok, ügyes voltál. Örülök, hogy együtt ugrottunk. Nagyon, annyira jó volt, hogy nem nekem kellett eldöntenem azt, hogy ugrom. Na, boldog szülinapot! Legjobb. Köszönöm szépen.